Bergamo and Sport Stadio azt írja, hogy a Gevis stadionban, ugye ebben a gyönyörű szép felújított stadionban a Atalantán múlik az, hogy bebiztosítsa a helyét a Bologna ellen a BL pozíciókba. Ugye pont egyenlőség van a két csapat között, szóval tényleg nem rajtuk múlik az, hogy elhúznak, és ezzel úgymond 6 pontos lesz az előnyük, hiszen már nem játszanak egymás ellen, illetve hogy akár még a bajnoki címért is mehetnek, bár ugye 6 pont a hátrányuk a Interrel és a Napolival szembe, szóval ez egyáltalán nem biztos, és ugye az Adamole Lookman, aki nagyon fontos játékos a keretnek, kérdés, hogy meg tudják-e tartani. Alakul egyébként a hangulat, jönnek az emberek, egyre többen vannak a sztorban, és ahol már jártam, és bent találkozunk. Ahogy említettem a bejelentkezésben is, a Bajnokok Ligája helyezésekért megy az Atalanta, a Bolognával együtt. Igazából az utóbbi évek kifejezetten sikeresek lettek az olasz klub számára, hiszen Európa Ligát nyertek 2024-ben méghozzá az ellen a Bayer Leverkusen ellen, akik akkor veretlen szezont futottak a Bundesligában. De a leginkább meghatározó időszak a 2016-os Gianpiero Gasperini vezetőedzőnek a kinevezésétől indult, hiszen új korszak indult a klub életében. Az Atalanta onnantól kezdve lenyűgözött támadófotit játszott, gyakran a legtöbb gólt szerző csapat volt az olasz bajnokságban. A 2019-20-as szezonban a Bajnokok Ligája negyeddöntőig jutott a klub, ahol drámai módon búcsúzott a PSG ellen, és akkor, ahogy említettem, megnyerték az Európa Liga döntőt méghozzá 2024-ben, ez hatalmas nemzetközi siker volt számukra. Az érdekessége egyébként a klubnak a rendkívül szenvedélyes szurkolók, a Curva Nord a legismertebb szektor. Na, kontratámadás in Bergamo, in Gevis Stadium. Süt a nap, kisütött a nap szépen, nagyjából 1 óra van a meccsig. Nem tudtam, hogy ilyen helyre ülök, hogy ilyen faszak kis bőrszékek vannak, úgyhogy ennek örülök, és nagyon közel vagyok a stadionhoz, vagy a pályához. Konkrétan itt a Gasperini fejét mondhatnám, azt meg is tudnám simogatni. És jó idő van végre, tényleg, és alakul, jönnek az emberek, mindenki kedves, mindenki mosolyog, mindenki segítőkész. De beszéljünk egy picit Ilicicsről, 2017-ben csatlakozott az Atalantához, hamarosan kulcsjátékosá vált a Gasperini futballnak. Legemlékezetesebb pillanata a Bajnokok Ligája szereplése, ahol 4 gólt lőtt a Valencia ellen a 8. döntőben idegenben, ezzel ő lett a második játékos, aki a BL történelmében idegenbeli meccsen 4 gólt szerzett kieséses szakaszban. Ebben az idényben egyébként, ahogy említettem, BL negyeddöntőig jutott az Atalanta. Rigore conquistato e trasformato dallo sloveno. Na de történt egy visszaesés, és a PSG elleni meccsen ugye már nem is játszott, hiszen 2020 nyarán a Covid járvány után mentális problémákkal küzdött, depresszióról és szorongásról is beszámoltak. Hosszabb kihagyások és formavesztés után már nem is tudta visszanyerni korábbi szintjét, így 2022-ben elbúcsúzott az Atalantától és visszatért Szlovéniába, a Mariborba. Egyébként az Atalanta támadójátékának agya volt, kreativitásával és váratlan megoldásaival rengeteg gólhelyzetet teremtett, tehát ez volt Josef Ilicic.
Atalanta 3 meccs óta nyeretlen, 7 meccs óta veretlen a Bologna, szóval igazi ütközet volt a két csapat között. Mindketten a Bajnokok Ligája helyezésekért mentek, 2 pont volt a különbség a két csapat között, rosszul mondtam az elején. Az Atalanta nagyon hamar és nagyon gyorsan gólt szerzett, méghozzá nem is akárki, az egyik legfontosabb játékosok részéről. Rettegi góljával 1-0 az Atalantának, a Serie A aktuális gólkirálya Bellanova beadását értékesítette közelről, ezzel megszerezte 23. gólját a szezonban. A harmadik perces gól után pedig ismét Rettegi volt a főszereplő, épp most előkészített Pasalicnak, aki megduplázta ezzel az Atalanta előnyét a 21. percben. Ha valakit ki lehet emelni, az mindenképpen Rettegi, fantasztikus fizikalitással rendelkezik, elképesztő módon tudja eltolni a védőit, tud lepressingelni, letámadni védőket, és tudja indítani a letámadásokat, és rettentően jó rugó technikája van. Meg kell említeni azt, hogy a hangulat az első perctől kezdve fantasztikus volt. Mind a bolonyai ultrák részéről, akik ott ültek jobbra mellettem, mind az Atalanta szurkolók részéről, akik megállás nélkül támogatták a csapatot. Mondhatnám azt is, hogy felért a hangulat ahhoz a hangulathoz, amit a Fradi Újpest mérkőzésen éreztem, mind hangilag, mint pedig szurkolói rigmusok szempontjából. Ugye egy picit az Inter meccs ebből a szempontból csalódás volt, hiszen az Inter ultrák éppen sztrájkolnak a klub ellen, de mindkét csapat ultrái ezen a meccsen szenzációsak voltak, szóval egy hatalmas élmény volt szurkolói szempontból ez a mérkőzés. Igazából a 2-0 után próbálta Bologna visszajönni a meccsbe, de Carnesecchi fantasztikusan védett és rengeteg nagyon nagy bravúrt mutatott be a mérkőzésen. Így Vincenzo Italiano nem lehetett boldog, hiszen kikapott a Bologna, Gianpiero Gasperini pedig annál inkább, hiszen harmadik helyre jött fel. Az Atalanta egyetlen negatívuma van a mérkőzésnek, hogy Sead Kolasinac térsérülést szenvedett és hordágyon hagyta el a pályát. Here we go! A hétvége legrandomabb dolga az volt, hogy az utcán az orrom előtt ment el Fabrizio Romano. És így meglepődtem, hogy mondom, ez a Fabrizio Romano. Visszanéztem, és ez a Fabrizio Romano volt. Visszamentem hozzá. Megkérdeztem, hogy lőhetünk egy képet. Azt mondta, hogy egy 2 percet kér, mert éppen telefonál. Lőttünk egy képet gyorsan. Mosolygott ő is, én is mosolyogtam, és elmentem. Szóval van egy képen a legnagyobb transfergurúval a világon, az egyik legnagyobb transfergurúval a világon, Fabrizio Romanoval.
Na de ennyi lett volna már ez a videó. Ha van tippetek, hogy hova menjek legközelebb, azt kommentbe írjátok meg, és megpróbálok oda eljutni a következő idényben. Contrabálint voltam, és a kontratámadás. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, osszátok meg, és iratkozzatok fel a csatornára, illetve kövessétek a TikTok csatornát, ahol 3-4 naponta újabbnál újabb videók kerülnek ki. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!